Sziasztok! Ha dolgoztatok már zsenilia fonallal, akkor tudjátok, hogy a varázskör igen nehézkes, mert bomlik a fonal. Úgyhogy most megmutatom nektek, hogy láncszemes megoldással hogyan tudjátok megkezdeni az amigurumi figurátokat zsenilia fonalból. Készítesz 2 darab láncszemet, és a tűtől a másodikba visszaöltve, tehát az, amit először csináltál, abba készíted el az első 6 rövid pálcádat. 1, 2, 3, 4, 5, és a 6. szemet. Megvan mind a 6, és akkor az első szembe öltve, amit ugye a zseniali fonalnál azért nem olyan egyszerű megtalálni, tulajdonképpen el tudod kezdeni a második sorodat ugyanúgy, ahogy a varázskörnél is csinálnád, és tulajdonképpen haladhatsz tovább, mint a rendes varázskörrel. Remélem, hogy hasznos volt neked ez a videó. Ha további hasznos ötletekre vagy kíváncsi, akkor kövess be. Sziasztok!